2023 podcast. Egy régió útja a kulturális fővárossá válás felé. 2023. Emberek, gondolatok, innováció. Kevesebb mint 100 nappal azelőtt, hogy Veszprém és a Balaton régió elkezdi egyéves menetelését, mint Európa kulturális fővárosa, elbeszélgettem Markovics Alizzal, az EKF vezérigazgatójával. Megkérdeztem, hogy állunk? Azt gondolom, hogy a programmal nagyon jól állunk, nagyon széleskörű partnerségben tényleg mindenki dolgozik azon, hogy a legjobb formáját hozza 23-ban. Nyilván a megnyitó eseményünk az egy olyan grandiózus esemény lesz, hogy annak a finisében nagyon számít ez a 100 nap, hiszen hagyományosan ez a legnagyobb eseménye minden Európa kulturális fővárosnak, úgyhogy olyan szempontból igen, tehát a nagyobb fordulatszám vagy a nagyobb odafigyelés az mindenféleképpen fontos. Azt gondolom, hogy a felkészülés időben nagyon hasznosan töltöttük. Az egész felkészülésünk egy nehezített pályán folyt, hiszen alig, hogy belekezdtünk, rögtön jött a Covid, amely így megnehezítette az egész indulási folyamatot, aztán követően a háború, majd az energiaválság, tehát ez folyamatosan kihívásokkal küzdünk, de ennek ellenére azt gondolom, hogy a tőlünk tehető legjobbat megtesszük. Az infrastrukturális beruházásaink meg nincsen az a nyomás, hogy annak január 1-én mindegyinek kész kell lennie, hanem azok ütemezve az év folyamán folyamatosan kerülnek majd bevezetésre így a kulturális életbe. Meg hát az építőipar az amúgy is olyan, hogy mindig hozzá kell számolni x időt, és még rá pár hónapot. Volt két olyan kulturális főváros, aki nagyjából tönkre lett téve. A kutya se tudott menni, sőt, akik ott laktak, azok se nagyon tudtak oda menni. Tudtak valahogy ezzel mit kezdeni? Te láttad, hogy ők mivel próbálkoznak? Ugye 2020-ban Galway és Rijeka volt, akik éppen csak megnyitották a kulturális évadot, tehát a megnyitó rendezvényüket vagy meg tudták szervezni, vagy a vihar miatt, ugye Galway még azt sem tudta, de ők azt követően úgy döntöttek, hogy nem folytatják az éget, illetve Galwaynak még némi online aktivitása volt, de Rijeka azt mondta, hogy megnyitotta, ezzel be is zárta így a Covid miatt, és hogy ő nem próbálkozik. Felajánlották nekik, hogy esetleg eltolják, próbálkozzanak újra, de ők úgy döntöttek, hogy nem. És aztán a 2021-es évben már úgy is döntött az Európai Bizottság, hogy az akkor esedékes három várost, Újvidéket, Elefszínát és Temesvárt pedig szétosztja a következő évekre, így került ugye Újvidék 2022-re, és Temesvár és Elefszína pedig hozzánk 2023-ra, hiszen Veszprém a britek kilépése miatt ugye egyedül lett volna, egyedül viselte volna 2023-ban a címet, de így kaptunk két társat. Temesvár az nincs különösebben tőlünk messze, ez hogy hatott rátok? Inkább azt gondoltátok, hogy nagyon mást kéne mutatni, vagy azt, hogy inkább nagyon össze kéne fogni? Az igazság, hogy ilyen szempontból, hogy mást mutassunk, vagy hasonlót, így nem nézzük a versenytársakat, hiszen minden, vagy nem is mondanám, hogy versenytársak, mert ővelük mi nem versenyzünk, hiszen ugyanúgy elnyertük a címet. Csinálunk közös projekteket, de alapvetően mindenki a saját kultúráját, a saját kultúrának, régiójának, városának az értékeit próbálja bemutatni, illetve azon dolgozunk, hogy hogyan tudjuk az európai kultúrát megjeleníteni itt Veszprémben és a régióban, és ilyen szempontból valóban, tehát Temesvárral és Elefszínával kiemelten dolgozunk együtt, hiszen együtt fogjuk a címet viselni, de egyéb más Európa kulturális fővárosokkal is dolgozunk együtt, sokszínű lesz a program. A megnyitó ünnepség az maga is olyan, ami szerintem nagyon sokat változott az évek folyamán. Néztem régi kulturális fővárosoknak a megnyitóját, ezek általában ilyen nagy csinnadrattás, tűzijátékos, de most már a tűzijáték annyira nem trendi, de viszont valami nagyot kéne mutatni, viszont a fenntarthatóságra is kell figyelni. Biztos, amikor elkezdhetek ezen gondolkodni, ezt a sok mindent mind átgondoltátok. Igen, bár én azt gondolom, hogy olyan nagy változás azért nincs bennük, ugye hagyományosan kétféle módon fogják meg a városok a rendezvényt, vagy van egy nagy színpadi produkció, és akkor minden azon a színpadon zajlik, vagy pedig egy ilyen karneválszerű érzés, és akkor pedig több helyszínen több minden történik, és hát mi ebbe az utóbbiba fogunk tartozni,
Úgyhogy, de láttunk ilyet is, olyat is. Ez azért egy nehezített pálya, hiszen januárban kevés az az európai ország, ahol ne lenne hideg. Ebben az évben is fagyoskodtunk több helyen, tehát Kaunasban mínusz 14 fokba, Újvidéken szintén süvítő szél volt. Kaunasban és Újvidéken is egy helyszínen játszódó kvázi ilyen színpadi produkciószerűt láttunk. Újvidéken egy újszerű állványon, tehát nem a klasszikus színpad, de azért egy helyszínen játszódó rendezvénnyel találkoztunk. Esben a város több helyszínén volt különböző, ugye a luxemburgi Es, aki még a címet viseli 2022-ben, és önálluk több helyszínen, egyik helyszínen színpadi produkció, másik helyszínen pedig inkább látványos, szintén színpadi, de sokkal inkább bevonó jellegű műsort láttunk, úgyhogy tényleg széles skálán mozog, hogy ki mit csinál. Nagyjából a két irány azért felelhető mindegyiben. Nyilván most már azért el lehet mondani, hogy körülbelül mit terveztek a megnyitóra. Mit lehet ebből most elmondani? Hát január 21-én fogjuk tartani a Magyar Kultúra Napjához kapcsolódóan, illetve hát ugye a himnusznak a 200. évfordulója is ugye jó apropó, hogy így nyissuk meg az Európa Kulturális Fővárosa évadot. Az, hogy több helyszínen fogjuk celebrálni. A terveink szerint a Kossuth utcán, a Óváros téren és a Várban is lesznek produkciók. A műsor koncepcióját és forgatókönyvét Jean Tokaj, a művészeti kreatív főtanácsadónk írta és álmodta meg. Olyan neves művészekkel dolgozunk együtt, mint Bozsik Ivett Tánctársulata, a Kiégő Izők csapata, akik fényfestéssel fogják az egész várost beborítani, a történelmi belvárost. Iványi Marcellel, rendező-producerrel, vagy az ifjú Zsuránszki Zoltán Prima Primissima díjas koreográfussal dolgozunk együtt, és hát az ünnepélyes megnyitónk, ami a Hangvillában lesz, az pedig M. Tóth Géza álmodta meg és rendezi, úgyhogy minden elemében érdekes lesz, azt gondolom. Ezért is tűnik jó gondolatnak, hogy nem egy színpadra rakjátok az egészet, mert most az ismerőseim között azt vettem észre, hogy valószínűleg ezt a Covid hozta magába, hogy az emberek már nem akarnak olyan hatalmas tömegbe állni, és nagyon közel egymáshoz, és ott együtt hullámozni, hanem szeretnének úgy ellenni, és menni, és mindenütt más látni. Ez mozgatta azt, hogy erre felé indultatok el, vagy teljesen más? Nem, igazából az a Veszprémnek az adottságai mozgatták, hiszen nincsen akkora terünk, ahol annyi embert össze tudunk gyűjteni egy helyre. Kaunasban például, hogy így érdekeltesem, 40 ezer ember volt ezen a megnyitón. Várhatóan több tízezer emberre lehet számítani, úgyhogy ennyi embert Veszprémben, a belvárosban egy helyen nem tudunk elhelyezni, úgyhogy ez volt igazából a gondolkodás mentén, illetve szerettük volna bemutatni Veszprémnek azt a sokrétű kultúráját, ami jellemzi, tehát szerettünk volna mindegyiből felvillantani a szakrális egyházi, a polgári és egyébként az újkori kultúráját, társadalmát is megjeleníteni. Az egész EKF nagyon sok embernek ilyen magic dolog. Nagyon sokan oda jönnek hozzám, főleg aki tudja, hogy én ezzel van dolgom, foglalkozom vele, és akkor azt mondja, hogy te figyelj, de ez micsoda? Hol van az EKF? Én nem látom. Egész évben fesztivál lesz, vagy mit akartok ezzel elérni? És akkor én mindig mondogatom a saját dolgaimat, de te most itt vagy, akinek nyilván van egy rálátása, meg főleg te fogod össze ezt a munkát, erre tudsz öt jó mondatot mondani, akkor ezt mindenkinek tovább fogom adni. Tényleg nehéz átadni, hiszen olyan sokrétű, amit csinálunk. Azt mondhatnám, hogy a pillanatnyilag ez az Európa Kulturális Fővárosa készülődés és program, ezt áthatja Veszprémet és a régió szöveteit. Reményeink szerint mindenhol ott van, hiszen a közösségektől, a kulturális szektoron át, a sport, a gasztrofesztiválok törekvéseken keresztül nagyon sok minden tartozik ide. Veszprémnek még a pályázati szakaszban voltak olyan célkitűzései, olyan megfogalmazott feladatok, vagy elvárások, vagy inkább azt mondanám, hogy kihívások, amelyekre szeretett volna megoldást találni a kultúra eszközeivel. És akkor ezek mentén állítottuk össze a programunkat, ezekre szerettünk volna megoldást találni, reflektálni.
ilyen feladat volt, vagy célkitűzés, hogy Veszprémet felpezsdítsük. A mindennapokat, ez a soha többet unalmas kedd. Szerettük volna azt, hogyha Veszprém felébred és elkezd önmagáért tenni, először talán az EKF miatt, aztán már megszokásból és azért, mert így jó és így szereti. Erre a gondolatra nagyon sok programot fűztünk fel, vagy az élő régió, szerettük volna ugye a régiót egy kulturális kreatív régióként pozícionálni Veszprém erőközponttal, és az élő régió programunk például ezt célozza meg, hogy felszínre hozzuk azt a kreativitást, és a helyieket támogassuk abba, hogy merjék megmutatni magukat, és hogy egész éven át tartó programsorozattal várják az ide látogatókat, és szórakoztassák az itt lakókat. Szerintem sokaknak meglepetés volt, hogy te kerültél ennek a projektnek az élére, hiszen nem ismertek téged, hogy kaptad a felkérést, elcsodálkoztál-e rajta, és mi volt az a pont, amikor azt mondtad, hogy azért volt neked egy karriered, egy saját életed, amit éltél, ez ebből egy oldalra lépés, nem is igazán előre, hiszen előtte is nagy dolgokat csináltál. Hogy kaptad a felkérést, és hogy jutottál az elfogadásig? Én ugye kőszegi vagyok, ezt ugye már mindenki tudja szerintem, és a Kőszegi Felsőfokú Tanulmányok Intézetének a fejlesztési vezetője voltam. Ez egy nemzetközi kutatóintézet és a miniszterelnökség háttérintézménye. És ezzel az intézettel egyrészt belefolytunk a pályázati szakaszban a pályázat előkészítésébe. Ugye így került be ez a régiós szemlélet a veszprémi pályázatba, ami igazából sikerre is vitt. Tehát az egyik oka volt annak, hogy sikeresen pályázott a vetélytársaival szemben. És ugye Kőszegen ez a Kraft Kreatív Város Fenntartható Vidék Program, Kőszegváros példáján indult el, és ott újítottunk fel, és új fenntartható tartalommal töltöttünk meg műemléképületeket, tehát próbáltuk a várost felpezsdíteni szintén ezzel az intézettel, illetve nemzetközileg is ebben a kreatív város, városfejlesztés, kultúra alapú városfejlesztés, kulturális örökség menedzsment témakörrel foglalkoztam, és hát ebéli tudásom vagy tapasztalatom alapján érezték úgy a döntéshozók, hogy alkalmas lennék ennek a programnak a megvalósítása, hogy össze tudnám fogni az Európa Kulturális Főváros felkészülést és programévet, úgyhogy így ez alapján jött a felkérés. És arra emlékszel, hogy hogy jött? Mi volt? Felhívtak? Találkoztál valakivel utcán? Hát igazából ez úgy történt, hogy Navracsics Tibor, amikor megkapta a kormánybiztosi kinevezését, akkor a pályázati szakaszban lévő partnereket végiglátogatta, és hát így akkor eljött Kőszegre is. Az Európa Kulturális Fővároshoz kapcsolódó gondolatok mellett bemutattuk neki a Kraft projekt eredményeit. Ahogy ő fogalmazott, azt mondja, hogy őre nagyon jó benyomást tett az a munka, amit mi Kőszegen elkezdtünk, és nagyon jó előrehaladást mutatott. És aztán rá egy hónapra hívtuk őt beszélni egy UNESCO téli egyetemre, ahol én kerestem meg azért, hogy őt felkérjem, és erre mondta ő, hogy már pont szeretett volna velem beszélni, és hogy beszélgessünk egyfajta közös munkának a lehetőségéről. Akkor még pontosan nem tudtam, hogy miről van szó, viszont azt hiszem, hogy az első pillanatban eldöntöttem, hogy valamit el fogok vállalni. Azt még nem tudtam, hogy mit. Úgy éreztem, hogy ez nem véletlenül jött az én életembe. Nyilván ott azért ezer millió dolgod volt. Honnan szállt benned te egy ilyen típusú ember vagy, akinek mindig egyet valahol kell lépnie, valami új feladatra van szüksége? Azt gondolom, hogy ott a Kraft, a kőszegi fejlesztések azok nagyon jó irányt vettek, tehát hogy már elég jól előhaladottak voltak, és egyébként nagyon jó csapat Miszlivec Ferenc vezetésével vitte tovább. Én azt gondolom, hogy ez az Európa Kulturális Főváros program és lehetőség, ez egyszer jön egy életben, úgyhogy ez, és ezt mondhatom a kollégáim nevében is, akikkel együtt dolgozunk most a program megvalósításán, hogy ez mindenkinek szerelem projekt. Tehát nem munkaként éljük meg, hanem egy jutalomjátékként. Nekem az van a fejemben, hogy Kőszegen ez egy olyan csapat lehetett, akik amúgy is lokálpatrióták és összetartanak, de lehet, hogy nem így van. Ez a Felsőfokú Tanulmányok Intézete, ez egy nemzetközi hatósugarú kutatóintézet, de itt a kutatók a világ minden tájáról jönnek, és ezáltal Magyarországról is. Tehát a kőszegi kollégák is vannak szép számmal, de
Alapvetően nem ez a legjellemzőbb vonása, hogy most a kőszegélyek lakárpatriótaként megváltoztatják a környezetüket, vagy tesznek érte, ami szintén fontos, de Kőszeget ugyanúgy kellett mozgósítani, az ottani civileket, az intézményeket, mint ahogy most Veszprémet kellett, tehát hogy tenni akarjon saját magáért, és ami ott a nagyszerű, hogy a nemzetközi tudást becsatornázzuk abba a fejlesztési tevékenységbe, amit ott a város és az ott lévő mikrorégió érdekében teszünk. Illetve Kőszegen még a Pannon Egyetemnek is van egy kampusza, tehát ez még egy kapcsolódási pont, ugye hálózatos egyetem révén ő is belefolyt ebbe, és ott viszont az intézetben lévő nemzetközi kutatók tudását csatornázzuk be a Pannon Egyetem hallgatóinak a képzésébe, tehát hogy ez ilyen egymást erősítő folyamatok legyenek, és hát az idén elhunyt Gál Zoltán volt a munkatársam ebben a témában, ugye ő a Pannon Egyetemnek nyugalmazott rektora volt, ugye több cikluson keresztül vezette a Pannon Egyetemet, és mondhatni azt, hogy felvirágoztatta. Nyertes-nyertes elve alapján lévő gondolkodást próbálta bevinni a mindennapokba és a minden fejlesztési elképzelésbe, és egyébként ő a Felsőfokú Tanulmányok Intézetének a főigazgató helyettese is volt az utolsó időszakban, úgyhogy az nagy öröm volt ővel együtt dolgozni. Amikor ide kerültél, abból a szempontból ez egy sokkal nehezebb dolog, hogy egy nagyon széttagolt és nagy terület, amit itt össze kéne fogni. Kezdte egy helyszínnel is foglalkoznod kell, miközben egy Veszprémivel is. Nyilván sokkal komplexebb a feladat, hiszen itt 116 településről beszélünk, és ezek tényleg a legkülönbözőbb félék. A Veszprém mellett ugye nagyon sok járásközpont, tehát azok önmagukban is nagy feladatok, egy Ajka vagy Keszthelye, ahogy említetted. Ami kifejezetten érdekes, ez a Bakony és a Balaton kettősége, hiszen a Bakony alapvetően más karakterű településekkel, más típusú kulta, más természet, környezet, a Balaton egy másik, illetve a Balaton északi part, déli part, tehát ezek mind olyan érdekes kihívások, ami mindenféleképpen motiváló, nagy koncentrációt igényel. Az EKF-nek azok a kollégái, akikkel én beszéltem, általában azt szokták mondani, hogy ne abba gondolkozzatok, hogy mennyi pénzt akartok keresni, hanem hogy mit akartok csinálni, aztán abban a pénz is kijöhet, hanem inkább a gondolat legyen, ezt már érzed, hogy ez megváltozott, és most már nem mindenki azon gondolkodik, hogy akkor most csinálok egy még nagyobb fesztivált, és akkor ebbe a két évben esetleg meg lehet csinálni a fesztivált, utána meg nem, hanem tényleg abba, hogy ez kapcsolódjon valamivel, közös munkával, értékmegőrzéssel. Ez most már látható, hogy megértették az emberek? Nagyon remélem, hogy megértették. Én azt gondolom, hogy nagyon sok energiát tettünk abba, hogy arra ösztökéljük a különböző településeket, civil szervezeteket, hogy hosszú távon gondolkodjanak, hogy olyan építkező folyamatba kezdjenek bele, ami utána a lendület tovább viszi őket 24-ben is. Nagyon jó példákat mondhatunk rá, ha éppen csak a Lesence vidékét mondom, tehát a Lesence vidéke települései, ők együttműködésbe kezdtek olyan céllal, hogy a közös programnaptárat, ők szeretnének nagyobb figyelmet generálni, a nem parti településeknek egy kicsit, hogy megosztani ezt a figyelmet. Ez egy nagyon előremutató kezdeményezés lehet, és mi mindenben támogatjuk őket, tehát nagyon jó példákat tudok mondani, vagy akár a Bakonyban 4 település összefogásával csináljuk ezt a Semmi Különös nevű projektünket kifejezetten a Kőszegi Intézet segítségével, hiszen ott a hagyományaikból, kultúrájukból, örökségükből próbálunk nekik jövőt kovácsolni, illetve ők magukat arra ösztökélni, hogy felismerjék az értékeiket, és azt merjék bátran megmutatni világnak abban a formában, hogy az kényelmes és komfortos legyen a település és az ott élők számára is. Úgyhogy ezek nagyon érdekes kezdeményezések, és azt gondolom, hogy ez a tényleg ez a győztes-győztes elve, az együttélés, az, hogy együtt többek vagyunk,
És hát valóban a régiót, hogyha nemzetközi szemszögből nézzük, akkor így összességében azért ez már egy szabad szemmel látható, nagyon inspiráló és vonzó régió tud lenni. Önmagukban pontszerűen nem tudnak, és ezt kellett nekik felismerniük. Én azt gondolom, hogy átment a gondolat. A pajta program már zajlik egy ideje. Hány olyan pajta van, ami látszik, hogy ez menni fog? Nagyon fontos volt az, hogy a helyieket is bevonjuk, és oly módon, hogy ne minden arról szóljon, hogy az ide látogatók kényelmesen érezzék magukat, és hogy a helyiek éppen csak ennek egy díszlete legyen, hanem hogy a helyi közösségeket megerősítsük, és hogy ők is kapjanak programot. A pajta program ezt célozta, a kis közösség, a helyi közösségeknek az egész éven át tartó kulturális kínálatát, kulturális hozzáférését segítette. Itt is tudnék említeni nagyon jó példákat, például Balatongyörök. Györökön a nyári szezonban van a Jazz Fiesta, és ott a település felismerte, hogy azt szeretné, hogy a helyiek is ugyanúgy tudjanak részesei lenni ennek a nyári fesztiválnak, hogy a magukénak tudják érezni, hogy egész éven áttartó jazz képzést és jazz foglalkozásokat indítottak a helyiek számára, hogy megismertessék és megszerettessék a helyiekkel, és ez például egy nagyon sikeres program. Azt gondolom, hogy ezzel több lesz a település, ez is hosszú távon továbbgyűrűző folyamatot indít el. Minden második házba egy basszusgitáros fog lakni. Az egy nagyon átgondolható példa, ami Balaton felvidéken történt. Egy csomó vállalkozó oda ment, ott kezdett el vállalkozni, viszont a kis helyi kocsmát vették meg, ott csináltak éttermet. Emiatt elkezdték az ott élők rosszul érezni magukat. Tehát most nagyon sok olyan Balatonfelvidéki település van, ahol inkább elköltöznek a helyiek, mert már nincs hova menni kuglizni, mert ott is egy kávézó van, ami csak nyáron működik, télen nem működik. Tehát ez egy nagyon komoly munka úgy hozzányúlni egy településhez, akár a helyiekkel együtt, sőt csak a helyiekkel együtt lehet, hogy magán a településen, ahogy ott az emberek szeretnek élni, azon ne változtasson. Igen, így van. Tehát a pajta programot kifejezetten e célból hoztuk létre, és emiatt találtuk ki. Azt gondolom, hogy fontos az, hogy a helyiek is magukénak tudják érezni, és hát ez a törekvésünk, hogy 365 napon át, ugye ez a Balatonnak kifejezetten problematikája volt, ez a szezonalitás, és ebbe szerettünk volna előrelépni. Nem gondoljuk, hogy mindent meg tudunk javítani, de az, hogy kezdeményezzünk, az, hogy ráerősítsünk, és hogy próbáljuk az egyéb szereplőket ebben segíteni, mind a szezonalitás, mind a helyi közösségek megerősítésében, abban lehet szerepünk. Van a projektek között személyes kedvenced? Én nagyon szeretem a Börtönmúzeumot. Azt gondolom, hogy ez tényleg egy hiánypótló, és történelmi és társadalmi folyamatokat és történeteket feltáró múzeum lesz, ami nem csak Veszprém lesz érdekes, nem csak a régiónak, de országosan, akár még közép-európai szinten is kifejezetten látogatható és érdekes lesz, úgyhogy én azt nagyon szeretem. Illetve a Kód, ami egy digitális élményközpont lesz, olyan innovatív, immerzív módszerrel hozza közelebb a képzőművészetet, vagy akár a fotográfiát, de a tudományt, a természetet, vagy a történelmet az odalátogatókhoz, ami azt gondolom, hogy nagyon előremutató, és mindenféleképpen az érdeklődését fel fogja kelteni azoknak is, akik a hagyományos keretek között nem mennének el egy múzeumba, vagy egy kiállításra. Kedvenc program sorozatod, vagy fesztiválod? Nagyon szeretem a romkoncerteket, vagy inkább azt mondom, hogy ezeket a rendhagyó, van egy ilyen klaszterünk is, amit úgy hívunk, hogy rendhagyó, ez ugye vagy helyszínében, vagy formátumában, módjában, műfajában rendhagyó. Ezeket a programokat kifejezetten szeretem, hiszen ezek ugyanaz a célja, hogy akár a fiatalokat, vagy a kultúra fogyasztásban nem aktív vakat is be tudjuk vonni, vagy úgy találkozzanak koncertekkel, akár irodalmi élményekkel, ahogy eddig még nem.
Eddig már nagyon érdekes példákat láthattunk Veszprémben és a régióban, hiszen a Margit Romoknál is volt romkoncertünk, de a régióban több helyszínen, úgyhogy ez az egyik személyes kedvencem, igen. Illetve hát én ugye magyar-olasz szakos tanárként végeztem először, úgyhogy az irodalom különösen közel áll a szívemhez, és a Holt Szezon kortárs irodalmi fesztiválunk az is azt gondolom, hogy egy hiánypotló kezdeményezés, és nagyon szeretem. Mikor leszel elégedett? Mi az a fő gondolat, amit szeretnél, hogyha végig menne? Alapvetően én egy ilyen pozitív hozzáállású ember vagyok, tehát szeretem az apró örömöket megélni, és a kollégáimat is arra biztatom, hogy amikor megnyitottunk egy-egy közteret, vagy egy program sikeresen lement, akkor tudjunk annak örülni. Viszont azt gondolom, hogy azzal, hogy 23-as év az lezárul, azzal nem ér véget ez az egész törekvés, hiszen akkor leszek igazán elégedett, hogyha 24-ben és 25-ben is látom azt, hogy Veszprém ugyanúgy élettel teli, hogy ezt a lehetőséget Veszprém és a régiót saját javára fordította, kihasználta és építkezni tudott belőle, és ennek a gyűrűző hatásait látjuk, akkor elégedett leszek. Még 91 néhány nap, és kezdünk. Jó lesz. Markovics Aliszt és Gellért Gábort hallottátok.